Törőcsik Mari és férje, Már Gyula rendező 1979-ben örökbe fogadott vietnámi fiának a kislánya. Már nevem, és 11 éves vagyok. Saigonban éltünk, és azt vettünk észre, hogy a kislány ahányszor zenét hallott, akkor elkezdett reagálni rá. A nagymamám is művésznő volt, ő színész volt. Az én anyám Törőcsik Mari, és Saigonban születtem, és én örökbe fogadtak engem itt. Az anyám velem bevitt engem először, ahol a gyerekkori éveimet ott töltöttem. Amikor anyám már nagyon beteg volt, akkor mi úgy döntöttük, hogy ottani karriert minden hátra hagyjuk, és haza költözünk anyám közelébe, hogy lássa az unokáját is. Én szerettem nézni a filmeit. Amikor ő még éltem, szoktam oda menni, és játszani szoktam vele ott a kanapén. Mindig elfutnak, és aztán egy nagy telkünk van, ahol állatokat nevelünk. Beletesszük a tavaszi tekercsünket, és belemártjuk ebbe a citromos szósz. Most megesszük. Én szeretem Vietnámban az, hogy így mindenhol ilyen kis kajáda vannak, és amikor éhes vagy, akkor bárhol le tudsz ülni. Mi önállóan hoz döntéseket, és az végre is hajtja, én ezt látom. Szervusz, üdvözöllek! Nagyon sok mindent csinálsz a zongorán kívül. Az, hogy 3 nyelven beszélsz, az már eleve egy óriási dolog. Főzöl is vietnámi ételeket? Igen, szoktam segíteni az anyukámnak. Ó, nagy kedvencem a vietnámi konyha, úgyhogy ez már egy nagyon nagy pluszpont. Kíváncsian várjuk az előadásodat ebből a gyönyörű keringőből, úgyhogy kérlek, játszd el nekünk.
Nagyon szépen köszönjük, egy fantasztikus előadást hallhattunk, nagyon kifinomultan, nagyon színgazdagan billentesz, nagyon jók a mozdulataid. Ugye a keringőben ez nagyon fontos, hogy a balkéz nagyon intelligensen közvetítse ezt a keringő groove-ot vagy ritmust, és ugye nálad nagyon szépen meg volt oldva, hogy a főhangok ott voltak, a kevésbé fontos hangok pedig nagyon szépen belesimultak a textúrába. Érett, gyönyörű, színgazdag produkciót hallhattunk. Köszönöm. Köszönöm. Egy picit vitatkozom Norbival. Nekem a hangszín gazdagság éreztem azt, hogy itt még sok mindent találhatsz ebben a darabban. A drámai kifejezésnek erősebb megjelenítését én egy picit itt még érzek fejlődési lehetőséget. Nagyon tetszett a Chopini melankóliának a megjelenítése. Van benne számodra még tovább lépnivaló, de nagyon szép volt. Köszönöm. Egyébként milyen érdekes, hogy nekem, aki ugye nem hangszeres vagyok, de rögtön feltűnt elsőre az, hogy annyira lágyan mozgott a kezed, a kézfejed, és ez a produkció nagyon-nagyon tetszett. Ami még nagyon-nagyon megkapó nekem kedvenc helyem velem, sokat járok arra a vidékre, gyönyörű hely, és nem csodálom, hogy ott azért inspiráló a közeg, és nagyon örülök, hogy megismerhettelek. Köszönöm. Nekem nagyon-nagyon tetszett, hogy olyan egyszerűen játszotta, tehát az egésznek volt egy ilyen nagyon szép és természetes lüktetése és folyamata, úgyhogy nagyon szép volt. Annyira jól zongorázol már, hogy innentől kezdve nem az a kérdés, hogy el tudod játszani a darabot, hanem hogy hogyan játszod el a darabot. És a keringő az nem azt jelenti Chopinnél, hogy folyamatos tánczene, és akkor mindig ugyanaz a lüktetés. Ebben sokkal nagyobb szabadságok vannak. Ezt az idő folyamán ezt meg fogod érezni, meg fogod tapasztalni, és a tehetséged ezt fogja majd adni, ezt a belső lüktetést, hogy ne csak a metronomra hagyatkozzál. Ne tévesszem meg benneteket, hogy ilyen magas, hát ő még kicsi lány, kislány. De tehetséges, pont hát az, de azért én anyuka vagyok. Nagyon köszönjük. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Ez érdekes, hogy pont az ellenkezőjét mondtad, mint én egyébként. Nekem pont ezt tetszett, hogy nem csinált semmi merevnek. Ezért fél a zene. Ez a jó a zenében, hogy mindenki más. De ez, hát lehet, ez nagyon zongorista berögződés, hogy nekem a Chopin keringők azok nem Strauss keringők. Tehát más a lüktetés. Nem tudod kijönni ebből. Igen, de még csak jobb, mint hogyha játszotta volna, szóval, hogy... De ez biztos, hogy ezen lehet. De ez kór. Szerintem ez idő, érés.